So I think it's actually one of the major tasks during a jubilee like this to talk to the children and let them be involved, to make them understand what happened. I think it's extremely important to involve children, maybe the most important thing, because they are the future, and if we don't involve them and teach them about our past and our history, there is even greater risk that we will repeat what we have done in the past. Azt kell, hogy mondjam, hogy mindegyik prezentáció nagyon jó volt, és ezt nem azért mondom, hogy udvariaskodjak, hanem azért, mert az látszott, hogy minden csoport komolyan vette a feladatát, mindenki felkészült a versenyre, és nem utolsó sorban nagyon megható prezentációkat láttunk. Tehát az látszott, hogy a gyerekek valóban próbálták beleélni magukat a magyar történelem sötét korszakába, és én azt gondolom, hogy ebből üzeneteket is visznek magukkal a saját kis életükbe a jövőbe. És kreatívok is voltak, ötletesek voltak, ismeretanyagot felhasználtak, úgyhogy azt kell, hogy mondjam, hogy minden szempontból nagyon igényes prezentációkat láthattunk. A felkészülés során ugye ők egy olyan korral ismerkedtek meg behatóan, ahol épésszel felfoghatatlan szenvedésen estek át nagyon sokan, és azt gondolom, hogy ennek az ilyen közvetett módon való megélése az mindenképpen erősíti az emberben az empatikus készséget, ami egy nagyon fontos készsége, amitől az ember emberségesebb, humánusabb lesz. Pécsről jöttem a Janus Pannonius gimnáziumból, és mi az előző fordulóra egy interjút csináltunk egy holokauszt túlélővel, és az volt a mostani fordulóra, és a döntőre a feladat, hogy ezt az írásbeli dolgozatot, amit a múltkori fordulóra kellett csinálni, ezt egy prezentációban elő kellett adni. A kreativitás volt a lényeg, és hát én azt játszottam el a döntőben, vagyis most, hogy én vagyok az a holokauszt túlélő, akivel készült az interjú. És ezért vagyok rabruhában, ezért van rajtam sárga csillag, és a kezemen még szám is. Én igazából, amikor hallgattam a nénit, én sírva fakadtam, mert én voltam Auschwitzban, én jártam, és láttam a körülményeket, a gázkamrákat, és nagyon szörnyű. Én azt üzenném mindenkinek, hogy mindenki ember, és ugyanaz egyenjogúság jár mindenkinek. Nem szabad bőrszín és származás alapján elítélni senkit sem. Engem nagyon megérintett az egyik csapatnak a prezentációja, amiben egy idős hölgy beszélt, hogy ő miket élt át. Nagyon szomorú volt, és nagyon megindító volt szerintem, ahogy mesélte, hogy az élmények, amiket átélt, az mennyire közvetlenül hatott az ő életére. Raoul Wallenberg egy igen elkötelezett ember volt, szerintem mindenki példát vehetne róla, hogy szembe mert szállni a rendszerrel, hogy mert nemet mondani, és mert ellenkezni az ellenkezhetetlen szabályokkal, amiket egy átlagpolgár elmegy mellette, becsukja a szemét, ő nem csukta be. Számomra a legérdekesebb az volt, hogy megismerkedhettem olyan emberekkel, akik eddig abszolút nem ismertem, nem is hallottam. Én 2 hónapja azt tudtam, hogy ki az a Raoul Wallenberg, és most meg egészen részletekben megismerhettem az életét. És nagyon jó ilyen emberekről tanulni, olvasni, akiket személyes példaként is tekinthetünk, és hogy láthatjuk, hogy hogyan viszonyultak a különböző társadalmi problémákhoz. És ezt nagyon élveztem, illetve alapból a ismereteimnek a bővítését. Ugye úgy is szokták emlegetni, hogy a humánum lovagja, tehát igazából az emberiességében, hogy nem is csak az, hogy akkor ő zsidókat mentett konkrétan, hanem az emberiségért tette ezt, hogy nekünk is fontos kiállni azért, hogy ne legyen ez az antiszemitizmus például Magyarországon, és hogy mi is tudunk tenni. Tehát az volt nagyon bátorító, hogy ő kiment egyedül, és vissza tudott hozni embereket, és egyedül tette. Persze sokan segítették, de sokszor egyedül mentett meg több embert, és hogy mi egyenként tudunk valamit tenni ez ellen. A mi iskolánkban, a Bornemisza Péter gimnáziumban idén októberben alakult egy egyesület, aminek a neve a Kiáltójel Diák Egyesület, és ebben igazából hasonló témákkal foglalkozunk, tehát holokauszt és modern antiszemitizmus, nácizmus helyzetével, és igazából ebben az egyesületben talált egymásra egy csapat. Nekem személyesen az volt a legnagyobb üzenete, amit én is szeretnék az életemnek a részévé tenni, hogy az emberi életnek a tisztelete,
és ehhez én meg hozzátenném, ami engemet erre inspirált, hogy a Istennek a tisztelete, és annak a tisztelet, hogy az emberek azok Istennek a teremtményei, és az, hogy nekünk pedig ezt kell képviselnünk, és ezért a gyűlöletet azt akármelyik irányba megy, és akárkit gyűlölnek, ezt teljesen meg el kell utasítani, az embereknek a ócsárlását és bűnbakkeresést, és úgy gondolom, hogy ez valahol ember is észrevette az ő korában, hogy nem lehet bűnbakokat keresni, hanem segíteni kell az embereket.